Szokatlan feladattal kellett szembesülnie Révész Attila sportigazgatónak az előző szezon végén, mivel 6 év élvonalbeli szereplés után az NB2-re kellett összeállítani a játékos keretet. Feckó Tamás maradt a vezetőedző, akit Bodnár László, Gerlicki Máté, ifjabb Szilvási Zoltán és Szandró Tomics kapusedző segít. A távozók pótlására érkezett Bíró Bence Szegedről, Gyurkó Máté Egerből, Molnár Gábor Mezőkövesről, Soltész Dominik Gyirmultról, Soltész István Zalaegerszegről és a kapus Rabin Alex Tiszaújvárosból. A kölcsönben lévő Popovics Ilja Cigánról, Szőr Levente pedig Tiszakécskéről tért vissza. A sportigazgató szerint olyan játékosok érkeztek, akik passzolnak a másodosztály stílusához. Az utolsó 5-6 mérkőzést már személyesen is megtekintettem, sok mérkőzést az NB2-ben, és az körvonalazódott, hogy teljesen más stílussal fogjuk magunkat szembe találni, ezért a játékos keretünket is ennek ismeretében alakítottuk ki. Szükség lesz a rengeteg párharcra, nagyon sok hosszú labda van annak az elhárításának, a hátsó részben magas játékosokra kellett fókuszálnunk. Megvannak azok a labdaügyesebb játékosaink, akik esetlegesen a hozzánk hasonlóan focizni próbáló csapatok ellen is képesek lesznek megmutatni magukat, illetve fel tudják venni a versenyt. De arra számítunk, hogy zömében az ellenfeleink be fognak húzódni a saját érfelükre, mint ahogy edzőmeccseken is már tapasztaltuk, és mélységi kontrákból próbálnak majd veszélyeztetni. Ennek az elhárítása azért nem könnyű. A tavalyi időszakban azért sokkal kompaktabbak tudtunk lenni, ezt még az idén az edzőmérkőzéseken sem tudtuk tökéletesen véghez vinni, és hát a felállt védelmet bizony nem könnyű feltörni. Mivel a keret egyharmada kicserélődött, a vezetőedzőnek részben új csapatot kell építenie. Feszkó Tamás elégedett a felkészülés alatt tapasztaltakkal. Különböző fizikai állapotban jöttek vissza a játékosok, hiszen a csapat nagy része azért az NB1-ben maradt, azért igazoltunk, hogy NB2 különböző csapataiból, valamint a fiatalokat, a saját nevelési fiatalokat felhoztuk az NB3-ból, úgyhogy nagyon fontos volt, hogy össze tudjuk fésülni fizikálisan a játékosokat. Ugye azt mondom, az utolsó másfél hét az, ami végre az a munka volt, amit szerettünk volna látni ebbe az időszakban. A Honvédban nevelkedett, legutóbb Gyirmúton szereplő 23 éves középpályás Soltész Dominik ikertestvérével Istvánnal együtt érkezett Kisvárdára. Több dolgot is számításba vettem a folytatást illetően. Szerettem volna egy olyan csapatban futballozni, ahol célokért tudok játszani, és ez most itt kijelentették, hogy a feljutás a cél, ebben szeretnék segíteni a klubnak. A Kisvárda rögtön egy rangadóval kezd, a feljutástól legutóbb csak hajszállal lemaradó Vasas vendége lesz vasárnap este Feszkó Tamás együttese. Ami a Vasasnak az előnye, hogy ők együtt vannak, nem volt akkora a mozgás a játékos keretükben, hiszen most már azért aztán megint harmadik éve küzdenek azért, hogy feljussanak. A állandóság mellettük szól, de az, hogy mi NBA-ből jövünk, az pedig mellettünk előszóljon. A pillanatnyi forma fogja eldönteni azt, hogy ki fogja menjen ezt a mérkőzést. Az biztos, hogy két esélyes csapatról beszélünk, és az nagyon jó, hogy már az első fordulóval találkozunk, hiszen le tudjuk mérni azt, hogy hol tartunk egymáshoz képest. Az első forduló további párosítása következő Budafok Budapest Honvéd, Csákvár Kazincbarcika, Mezőkövesd BVSC Zugló, Soroksár Gyirmót, Ajka Szentlőrinc, Kozár Misleny Békés Csaba és Tatabánya Szeged.